Milán vagyok, egy vlogot fogok forgatni, amiben a napjaim vannak, bocs, de a kutyám fel akar jönni. Csába, várjatok. Jaj. Igen, van egy kutyám is, amiben belecsúszhat a videóban néhány ökörködés, és a hangomat torzítsa a videó. Lehet egy kicsit homályos a kép, mert ugye nincsen jó kamerám, amivel, vagy fogok kamerával venni, csak nincs olyan jó, ezért itt van a telefon, amivel föl fogom venni, és hogyha valakinek nem tetszik, vagy mondjuk nem tetszik, utálja, vagy unalmasnak, vagy hülye gyereknek tart, ne nézze meg, és ne szóljon akkor hozzá, hagyja az egészet a picsába, de azt nem mondom mindenki, csak az ilyen beszólás nem, mert már sokat írtak, nem ezen a vlogos oldalon, és mit akart mondani, jaj, meg Tanyit, aki meg nézi, az jó szórakozást, és jaj, ezt nem mondom, hogy állandóan így egész napot fogok videózni, de na, ne nyolvas. De azért fogok szerintem sokat, és több szólásom nem igazán van, lájkoljatok, kérdezzetek azkor, majd elküldöm, hogy mit kell, és mivel többet nem tudok, és még csak most jöttem haza a suliból, a suliba is forgatok, és ezért most kajálok, szóval az meg. Ciao.